Engedjék, hogy bemutatkozzak. Hertlen Károly vagyok, a Műegyetem Fizika Intézetének mesteroktatója, és hát köszönöm, hogy eljöttek. És akkor kezdődjék a show. Annyit szeretnék elmondani, hogy az épp a két dolgot szeretnék elmondani. 1906-ban adták át, alatt épült föl. Ez egy érdekes dolog. Hozzáteszem, hogy amikor ezt felújították, ezt a tantermet, de csak ezt a termet, az több mint másfélig tartott. 1906-ban gondolják el, hogy egyáltalán nem volt villany errefelé. Tehát a malterkeverő, meg ilyenek, azok minden ilyen lapáttal. Jó? Tehát azt mondom, hogy érdekes. Én elolvastam egy könyvet, 1881-ben írták. Adolf Reinhold volt, aki írta. Arról szól, hogy fizikai demonstrációs kísérletek gyűjteménye, ez a neve. Az első fejezet arról szól, hogyan kell úgy építeni épületet, hogy fizikát lehessen benne tanítani. Ez a fejezet 100%-ban ráillik erre az épületre. A falai észak-kelet-dél-nyugat. Ez azt jelenti, hogy azt a falat reggel 9 és délután 5 között, ha nincs felhő, süti a nap. Ez azért fontos, mert, és ha van kedvük, az előadás után kimennek, az alatt, az ablak alatt van egy kb. Ekkora átmérő lyuk a falon. Ez a lyuk szépen ki van dolgozva, hengeres, kör alakú, míves módon megépítve. Annak idején, 1906, tessék visszapörgetni egy kicsit a dolgokat, Edison 11-ben találta föl az izzólámpát, mivel világítottak. Tessenek végig gondolni, akkor volt az ívlámpának az időszaka, és ahhoz, hogy jó kísérleteket lehessen bemutatni optikából, ezért azt csinálták, hogy itt áttörték a falat, kitoltak egy tükröt, inklináció, deklináció, és becsalogatták a napfényt. Körülbelül ebben a magasságban így mutatom, itt jött egy olyan fénylába, amilyet szerettek volna. A sötétítő függönyeknek, a sötétítő függönyeknek a rajza egy az egybe benne van abban a könyvben. Tehát ez akkor úgy épült meg. Tehát azt kell mondjam, hogy nem véletlenül hívom én ezt a tantermet a fizika szentélyének. Én 35. éve dolgozom itt, és abszolút büszke vagyok arra, hogy itt lehetek. És hát igazából azt kell mondjam, hogyha fizika kísérleteket szeretnének otthon, akkor a fizipedia.bme.hu oldalra érdemes ellátogatni. A Fizipédián van 170 kísérlet az itteniekből, úgy feldolgozva, hogy a filozófia úgy nézett ki annak idején, hogy eljön a hallgató, megnézi a kísérletet, meghallgatja a magyarázatot, és amikor készül, akkor fölidézi. Tehát erre a fölidézésről szól. Rövid, tömör, emlékeztető. Aki nem látta, nem biztos, hogy megérti, de azt mondják a középiskolás kollégák, hogy már úgy értem a tanár kollégák, hogy azért használható oda is. Annyi van, hogy a Fizipédia az most ilyen költöző félbe van, mert amikor megalkottuk, akkor úgynevezett OGV fájlokat csináltunk a videóra. Azóta ezt nem fejlesztik, és két nagy böngésző, a Google meg a Microsoftnak a böngészője, az Edge, az azt mondta, hogy ez veszélyes, és nem engedi lejátszani. De a honlapról le tudják tölteni a filmet, és ott saját browser nélkül videólejátszó meg lehet nézni. De most dolgozom egy olyanon a YouTube csatornákon, hogyha keresgetnek a Fizipédiát, megkeresik, ott már a nagyobbik, a kisebbik hányada fönn van. Kevesebb, mint a fele. Tehát azt tudom mondani, hogy lehet használni. És hát akkor kezdjünk neki. Ha már itt a YouTube-ról beszéltem, akkor a YouTube az egy olyan, hogy ott minden van. Van egy újságíró barátom, ő fogalmazta meg, kicsit vulgáris, de a gyerekek fogják be a fülüket, hogy a szar, a szalámi és a szappan egy csatornából jön. Tehát akkor ez szerintem az, hogy az ember hogyan tudja kiválogatni, hát az egy külön művészet. Úgyhogy éppen ezért én szeretnék egy bemutatót tartani ebben kapcsolatosan, ami ezt érzékelteti. Itt van egy szakácsfákja, ezt ha begyújtja az ember,
akkor körülbelül másfél kilovattos teljesítményű lángunk van. Meg fogom mutatni, mi történik akkor, hogyha egy frissen vásárolt palackot megmelegítünk. Ez az van ráírva, hogy öngyújtó töltőgáz van benne, 300 milliliter. Ezt fogjuk megmelegíteni. Nem tudom, ki az, aki el tudja gondolni, hogy mi fog történni. Az az igazság, abban reménykedtem, hogy legalább 4-5-en elkezdenek kifelé szaladni, és azt mondják, hogy talán nem kéne. A helyzet az, mivel látom, hogy meleg, azért puszta kézzel nem fogom meg, de a közelülőknek megmutatom, ki van fúrva az aja, Lukas. Tehát üres az egész. Csak azért mutattam be, hogy nem feltétlenül kell azonnal mindent utánuk csinálni, és hát az nem baj, ha az embernek van egy elképzelése arról, hogy mi fog történni. Tehát, hogyha az ember előre nem tudja kiszámolni, akkor legyen óvatos. Ez lenne a történet. És akkor ezen bemutató után szeretnék egy ilyen kefcsinálóval kezdeni. Ezt a kísérletet kétszer fogom megcsinálni, az elején az előadásnak, meg a végén. Ebben forró víz van, és ebből a forró vízből öntünk egy kicsit ide ebbe a vödörbe. Takarító néni fog örülnek, hogy ki lesz mosva rendesen, egyszer legalább. És öntünk hozzá kis cseppfolyós nitrogént. Az egyik közel 100 fokos, a másik közel mínusz 200 fokos, és találkozik a hideg és a meleg. Körülbelül ez történik. De tehát akkor ennyit szeretnék elmondani. A kísérletnek a lényege, hogy alulra öntöttük a vizet, tehát először beleöntöttük a vizet, utána ráöntöttük a cseppfolyós nitrogént, és a cseppfolyós nitrogén és a víz kölcsönhatásaként egy ilyen kötképződést lehet megfigyelni. Ennek a kötképződésnek az a szépsége, hogy nézzék meg, hogy lefelé megy. Ebből látszik, hogy az így keletkező ködnek nagyobb a sűrűsége, mint a levegő, különben fölfelé szállna, mint a füst. Ez a kettő között a különbség. Úgyhogy szerintem ennek a most jelen pillanatban az a legszebb része, hogy csodálkozunk rajta, hogy gyönyörű. Na jó. Akkor a kísérletet majd később megismételjük, mint mondottam az előadás végén. Most szeretnék megmutatni egy kísérletet a tehetetlenség törvényével kapcsolatosan. A tehetetlenség az egy olyan fogalom, ami egyrészt szerepel a fizikában, egyrészt pedig szerepel a mindennapi életben. A mindennapi életben a tehetetlenség az kimondottan negatív történet. Tehát ha valakire azt mondjuk, hogy tehetetlen, azt nem dicsérjük. Ezt szerintem mindenki tudja. Nézzék meg, hogy fizikában mi a kettő között a különbség. Itt van egy vékony madzag. Erre a vékony madzagra kötök csomókat, és föl fogok függeszteni egy közel 1 kg tömegű fából készült hengert. Föl lehet tenni a kérdést, hogy miért is nem csináltam meg előre a madzagot? Hát azért, mert egyik oldalról szeretném, hogyha nem gondolnák azt, hogy ez a madzag ez preparálva van. Ahogy az a spárgából vagy a gombolyagból jön, pontosan úgy jön. Tehát ez egy fontos része a dolgoknak, hogy a hitelesség kérdése az egy meghatározó dolog. Tehát akkor készülnek ezek a asztókák, és az első része az megvan. Ennek segítségével föl fogjuk kötni ide ezt a madzagot, így. Erre ráakasztjuk ezt a fahengert, ahogy ígértem. Ígyni. És ezek után látjuk, hogy a fahengernek az alján is van egy madzagra hely. Kössünk ide is egy madzagot. Az a helyzet, hogy elfejtettem a keresztnevedet. Benedeknek azt mondtam, hogyha nem tud miattam valamiért kamerázni, akkor szóljon rám, hogy az apám nem volt üveges.
ezt ígérte. Mondtam neki, hogy bele kell férjen ebbe a mai családias fizika órába, mert hogy ez egy ilyen mozi. Na, tehát akkor az a lényege, hogy ugyanaz a madzag lóg itt is, mint itt, és akkor az a feladat, hogy a fizika tudásunk segítségével előre megmondjuk, hogy melyik madzag fog elszakadni. Ez a fontos rész. Tehát az először azt fogom tenni, hogy rátekerem az ujjamra ezt, és szeretném, hogy itt alul szakadna el a madzag. Jó? Tehát akkor világos a feladat, ugye? Tehát megfogom, és veszünk egy nagy lendületet, elszakítom, és az alsó madzag elszakadt. Hát az alsó madzagot ismét megkötöm, visszaakasztom, és ezek után szeretnénk a felső szakadna el. Mit használunk ki? Hát a tehetetlenséget, ennek a fahengernek a tehetetlenségét. Tehát ezt szépen ide felakasztom, és akkor rátekerem a kezemre, hogy az előbb. És tudsz kamerázni? Jó. Elkezdem húzni. Hát ez a, hogy szokták mondani, a magyar cérnaipar terméke. Ez a bemutatási effektus. Good evening, Mr. Murphy. Jó, tehát akkor megcsináljuk még egyszer. Egyébként elég hosszú ez a madzag, úgyhogy egész éjszakát végkísérletezhetjük. Jó, tehát akkor... Igen. Szerintem ez jól látszik. Nézzük meg, hogy miért szakadt el az elsőben alul, másodikban, akkor a harmadikban pedig fölül. Ugye amikor az ember elkezdi ezt húzni lefelé, akkor megfeszül ez a madzag. Először emlékezzenek vissza, hogy igen nagy lendülettel bírtam. Mikor ez a madzag megfeszült, akkor ahhoz, hogy ez elinduljon lefelé, ennek a tehetetlenségével miatt egy erővel kellett hatni rá. Ezért aztán ez a felső madzag gyakorlatilag nem érzett erőnövekedést. Ezért az alja szakadt el. Amikor elkezdem lassan húzni, akkor itt ez a madzag az izomerőmet tartalmazza, ez meg ennek a súlyerejével növelve. Ezért szakad el fölül. És akkor ez azt jelenti, hogy a testnek a tehetetlensége azt mutatja, hogy elleneszegül annak, hogy megváltoztassuk a mozgás állapotát, a nyugalmi helyzetét vagy a sebességét. Megváltoztassuk. Ha most ezt mindenki idáig megértette, akkor azt kell mondjam, hogy ezt a kísérletet itt 35 éve mutatom, és már rohadtul unom. És akkor, de egyébként fontos, tehát hogy valaki azt hiszi, hogy ez nem fontos, ez a legfontosabb kísérletek egyike, tehát így indul a fizika, és hát tulajdonképpen Newtonnak köszönhetjük mindezt. Ezért aztán arra gondoltam, hogy ezen a napon mutatok egy másik kísérletet. Az eszközeink, itt van egy léc, ezt a lécet megpróbáljuk eltörni. Az eltörés az úgy fog történni, hogy kéne nekem 2 darab segítő. Meg jöjjön ön. Jó. Kivételesen ezt most az időre ezt elveszem, de ezt az van, de ne jöjjenek le. Jó. Lehet, hogy arra kellett volna kijönni, de mindegy. Szóval az a lényege, segítek ott bejönni, jó? Ezt elhúzzuk. Át tud bújni alatta? Oké. Okay. Az jobban oda van szögelve. Keresztneve? Lili. Lili, kedves, itt van egy ilyen papírból készített lánc. Tetszik? Jó. Keresztneve? Máté. Önnek is adok egy ilyen láncot. Nem tudom, melyik a szebb. És akkor úgy fogunk állni, hogy így egymással szembe. Így. Így. Pillanat, ezt én eltolom, hogy legyen hely. Még Máté egy kicsit hátrébb kéne jönni. Igazából azért így állunk, mert a kamera jól fogja venni, és igazából az... De van egy másik dolog, szeretnénk ezt eltörni. Én ide fogom betenni az egyik végét, ide a másikat. Ilyen magasra föl kéne emelni. Úgy. Úgy, még egy kicsit hátrébb kéne lépni. Úgy.
Jó, tehát akkor azt látjuk, Máté egy picit lejjebb, csak az, hogy álljon vízszintesen. Jó? És akkor az eltöréséhez egy ilyen botot fogok használni. Tessék? Hát valami olyasmi, Máté egy picit lejjebb, hogy legyen vízszintesben áll a bot. Akkor Lili egy kicsit följebb. Jó? És akkor én rá fogok erre egyet suhintani, és megnézzük, hogy mi történik. Jó? Hát az, hogy ezek gyönge papírból vannak, azt mindenki látja. Így van, Máté? Lili? Helyes. Akkor most én fogom. Eltörjük ezt a deszkát. Mutatom, hogy a deszka hogy törött el, ilyen darabokra. Ilyen kisebb darabokra eltörött, ide kitesszük. Ugye tulajdonképpen az történt, hogy amikor az ember erre ide ráüt, akkor ezt a testet megpróbáljuk felgyorsítani. Az erő itt hat, a két vége le fog maradni, tehát meghajlik egy ilyen irányba, és hamarabb törik el, mint sem ezek a papír láncocskák elszakadnának. Hát tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy a kisetet meg lehetne úgy is csinálni, egy párat kipróbáltam, hogy földobja az ember, és így a közepére rásuhint egyet, csak ezek az elrepülő dolgok önökre veszélyesek lennének. Hát kipróbáltam többször, szóval ez csak udvaron és messziről. Azt mindenképpen érdemes. Nagyon szépen köszönöm a segítséget. Azt akarom mondani, hogy a felvételre azért figyeltünk oda, majd ha van kedvük, akkor egy kockánként meg lehet nézni, hogy mi történik. Nem tudom, ki tudja, hogy hogyan lehet a YouTube-on egy kockákat léptetni? Tudja valaki? Meg kell állítani a YouTube-ot, a space gombbal megnyomják, akkor megáll, és a vesző és a pont, akkor lehet előre meg hátra léptetni. Egy kockánként, jó? Tehát egy kis közszolgálati percek voltak ezek, jó? A helyzet az, hogy ha már elkezdtük a cseppfolyós nitrogénes kiseteket, akkor nézzük a többit is. Nézzük, ismerkedjünk meg először a cseppfolyós nitrogénnel. Egy edényt hoztam ide, gyúor edénynek hívják. Gyúor volt az, aki egy nemes versenyben nagyon lemaradt. Ő volt, aki másodjára tudott, Kemmerling-Gonsz után héliumot cseppfolyósítani. Tehát őróla nem sokat tudunk, de az, hogy a gyúor edényt ő találta ki, az egyértelmű. Kettős falú üvegedény, a kettő falak közül ezen a csonkon kiszivattyúzták a levegőt, tehát a vezetési, a hővezetésre erre alkalmatlan. A hőáramlás ugye az nem fog történni, mert ott nyugalomban lesz a cseppfolyós nitrogén, és a hősugárzás marad egyedül, tehát az igazi gyúor edény az úgy van megcsinálva, hogy be van foncsorozva, hogy visszaverje az elektromágneses hullámokat. Az edényünk szobahőmérsékletű volt, most az edényünk elkezd hűlni. És a hűlés eredményeként kiegyenlítődik a hőmérséklet, és akkor ebből azt fogjuk látni, hogy a kiegyenlítődés után abban marad ez a forrás. A forrás egész pontosan nem abban marad, hanem csak lecsillapszik. Ami még fontos, hogy nézzék meg, hogy ennyi cseppfolyós nitrogénnek kellett elforni ahhoz, hogy ezt lehűtse 200 fokkal lejjebb. Ez azt jelenti, hogy a cseppfolyós nitrogénhez szükséges forrás hő, az egy nagyon kicsi érték. Úgy is mondhatnánk, hogy a van der Waal erőket kell felszakítani, de ebből maradjunk ennél. Amit szeretnék mutatni, hogy egy mágiát szeretnék megmutatni. Én az ELTE-n végeztem, fizika tanárszakon, és hogyha ráteszi az ember a kezét, akkor abban marad a forrás. Látják? Ha elveszem a kezem, akkor ismét forni fog. Úgy van megcsinálva az edény, hogy pont lezárja az kezem, mint egy dugó, tehát nem tud szabadon elpárologni. Ilyenkor az történik, hogy a forrás eredményeként keletkező gáznak a nyomása megnövekszik, és a nagyobb nyomás alatt a forráspont megváltozik. Tehát akkor ez azt jelenti számunkra,
hogy megértettük, hogy a kuktában miért érdemes főzni. Ugye a kukta is olyan, hogy ott víz van, fölötte nagyobb a gőznyomás, és ennek eredményeként a kuktában nem 100 Celsius fokon forra víz, hanem 100-125 fokon. És akkor ott sokkal hamarabb megfő az oda tett hús és egyéb élelmiszerek. Ugye mindig szokták mondani, hogy a légnyomás, hogyha lecsökken, akkor hamarabb forra víz, és akkor mondják, hogy aki fölmegy a Himalájába, ilyen tábor, olyan tábor, nem lehet főzni semmit, de hogy nem lehet, csak kuktát kell vinni. Szóval maradjunk annyiba. Tehát akkor szerintem ezt a részét megbeszéltük. Cseppfolyós nitrogénnek a hőmérsékletéről annyit, hogy mínusz 196 Celsius fok, és a forrásával kapcsolatosan nézzünk egy-két kísérletet. Igen. Igen. Hát az első ad lesz, hogy megmutatom ezt a palackot önnek, ad lennek, és így fölteszi a feje föl, és megpróbálja összenyomni. Jó, látványosabban kéne, nem fog meg. Jó. Ez hülye vicc volt. Na minden esetre az a lényege, hogy ebbe bele kell tenni a gázt, és igen gyorsan lezárni. Ez a titka. És akkor ezt a gázt le fogjuk hűteni. A hűtéshez cseppfolyós nitrogént fogunk használni, és a kísérlet arra fog minket megtanítani, hogy amikor lehűtünk egy gázt, akkor a térfogata kisebb lesz. Ha úgy tetszik, ebben a kísérletben nem csak a térfogata lesz kisebb, hanem a nyomása is. Tehát ide öntünk alá egy kis cseppfolyós nitrogént. Sokféleképpen szoktam ezt a kísérletet elvégezni. Szoktam úgy is, hogy avval kezdem, hogy most jön egy mentalista kísérlet. Önök küldenek nekem energiát, így. Én pedig azt az összegyűjtött energiát így rásugárzom, és összefog, annélkül horpadni, hogy erőlködnék. De hát ugye a cseppfolyós nitrogén lesz az, ami ezért felelős. A cseppfolyós nitrogén csak éppen az alját tartja. Ha megnézik közelebbről, akkor itt lehet látni, hogy már ennyi ülés után túl közel jöttem. Tehát megjelenik egy folyadék, az itt lehet látni, és ez a folyadék, ha megjelenik, akkor a gáznak a térfogata lecsökken, és akkor a légnyomás összenyomja ezt a palackot. Tehát akkor nem mentalista kísérlet. Tedd a kezed a tévére, meg ez felejtős. Ez egyébként szerintem bűncselekmény ebben a formában. De minden esetre azt tudom mondani, hogy a forrás eredményeként, vagy a lecsapódás eredményeként a gáznemű és a folyadék közötti térfogat arány 1 a 900-hoz. 1 liter cseppfolyós nitrogénből 900 liter normál állapotú gáz keletkezik. Ez a kísérlet erről szól. Szerintem jól lehet látni, hogy túlzottan sokat már nem tud összehorpadni. A légnyomás az, amelyik ezen dolgozik. És hát, hogyha sikerül ezt teljességében jól lehűteni, akkor tényleg egy láthatatlan óriás gyűri össze. Jó. Körbeadom, a kupaknál fogva nem veszélyes. Jó, tehát akkor előbb-utóbb recsegni, ropogni fog, de az nem zavar engem, tehát nyugodtan lehet menni. Azt akarom mondani, hogy a cseppfolyós nitrogénnel, hogyha kísérletezünk, akkor tegyünk egy kis cseppfolyós nitrogént ebbe az edénybe. Itt van benne egy kis cseppfolyós nitrogén, és akkor ezt az edényt látják, hogy gőzölög. Itt is meg tudom tenni, hogy abba marad a forrás, meg elindul a forrás, de most azt fogom tenni, hogy fogom, és ezt egy dugóval bedugom. Így. És akkor várunk egy keveset. A gáz fejlődik, egyre nagyobb és nagyobb lesz benne a nyomás, és amikor a nyomás nagyobb lesz annál, mintsem, hogy a dugót el tudja tenni, akkor a fizika nevében köszönöm a tapsot, mert az a lényege, hogy
kéne erről valamit mondani. Tehát, hogyha valaki elmegy, és megkérdezik, hogy mit láttak itt a Műegyetem Fizika Intézetében, hát lehet mondani azt is, hogy volt egy öreg ember, egy őszhajú, aki bolondozott, durogtatott, meg dugókat lövöldözött, de azt is lehet mondani, hogy bedugta a dugót, ekkor a palacban elkezdett növekedni a nyomás. Amikor a surlódó erő már nem bírta meg, akkor kirepült, és a gáz kilökte a dugót, és a nyugalomban levő dugó, tehát a nyugalomban levő dugó mozgási energiához jutott. A mozgás energiája egyre csökkent, mihogy följebb és följebb ment, még a legvégén teljes egészében átalakult helyzeti energiává, és ez a helyzeti energia aztán fogta és megint csak visszaalakult mozgásenergiával, és elpatogott, ha nem tudta elkapni. Na most az a helyzet, hogy jó lenne tudni, hogy a mozgásenergia honnan származott. Nézzük meg, energetikailag mit tudunk mondani ezekről az energiákról. Ugye a képletük az viszonylag egyszerű, hogy a mozgásenergia az kinetikus energia, az az 1/2 m-szer v a négyzeten. Ugye, tehát hogyha most megnézi ezt valaki, a tömeget az kilogramban mérjük, a sebességet méter per szekundumban, tehát méter négyzet per szekundum négyzet, és akkor ezt, ha megnézik, akkor ez nem más, mint newtonszor méter. Newtonszor méter, ha úgy tetszik, joule. Akkor ez ideig teljesen egyértelmű. Nézzük meg, mit tudunk mondani a helyzeti energiáról. Az M-szer, G-szer, H, az M az kilogramban mérendő, a G méter per szekundum négyzetben, a H pedig méterben. Hát, hogyha megnézzük, akkor ez tök ugyanaz, vagyis a végeredmény, ez is a joule. Oké, idáig ez teljesen egyértelmű. Amit érdemes megnézni, általánosságban elmondható, hogy egy mértékegységből meg lehet mondani, hogy a skalár vagy vektor. Onnan lehet megmondani, hogyha megnézik, akkor a méter a négyzeten van, a szekundum a négyzeten. Tehát ez azt jelenti, hogyha valamely mértékegységbeli részünk négyzetes, akkor az biztosan skalár. Az azt jelenti, hogy csak a nagyságáról tudunk beszélni. Ennek az üvegnek, vagy ennek a palacnak, ha meg akarjuk határozni az energiatartalmát, akkor a következőt kell tenni, tágulási munkának hívják, most nem akarok erre írni semmit, de azt mondom, hogy meg tudjuk mérni, mekkora térfogata a palacnak. Az egyértelmű, még az is lehet, hogy rá van írva, azt köbméterbe mérik, tehát akkor ez nem lesz más, mint a térfogat, és amit tudunk, a nyomás. És azért írok ide delta P-t, mert meg kell nézni belül mekkora a nyomás, meg kívül, és ezt kell összevenni. Ugye ezt nem másban mérjük, mint köbméterekben, ez pedig newton per négyzetméter. Ha most ezt elvégezzük, akkor ebből is látjuk, hogy ez nem lesz más, mint joule. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen ezzel a képlettel előállítottuk azt a romboló erőt, amit ez, ha fölrobbanna, kifejtene, illetve amit át tud adni ennek a dugónak. Ha azt mondja, a hatásfokra nem az egyértelmű. Szerintem akkor is már mindenki érti. És akkor azt látjuk, hogy melegszik a palack, keletkezik térfogati energia, abból lesz kinetikus energia és potenciális energia. Érdekes módon, ha hazamennek és előveszik a gázszámlát, akkor ott is látják, hogy zsúlba mérik, aki egy kicsit többet fogyaszt, az megazsúlba, gigazsúlba vagy terazsúlba, attól függ, hogy ki mekkora fogyasztó. Jó, ezek már csak ilyen prefixumok. Tehát akkor még egyszer, amikor én ezt bedugom, elkezd növekedni a nyomás, a külső energia, a hőenergia átalakul nyomási energiává, és egy idő után fogja magát a gáz, kilöki, és elindul fölfelé. Úgy van. És akkor mozgási energia, helyzeti energia. Szerintem ezt mindenki idáig átérte. Persze lehet mondani, hogy hát a karcsi csak ilyen piciket tud durrantani. Ez nem teljesen van így. Nézzék meg a következőt. Nem változtatunk semmit. Dugót bedugom, átfordítom,
Figyeljék meg, mi történik. Ez egy kicsivel jobb hatásfok. A mérnökök szoktak arra odafigyelni, hogy a hatásfok legyen jó. Az annyira jó hatásfok volt, hogy amikor a mennyezetben, ott vannak nyomok, akkor az aljait eltörött, ez a gyorsulás miatt. Ez hasonlóképpen törött el, mint a pálca. Nem baj, van másik, tehát ez nem gond. Lehet mondani egy gyereknek, hogy nem? Jó. Akkor most azt fogjuk eljátszani, szerintem, hogy teszünk bele egy kis cseppfolyós nitrogént. Így. És hogy a kamera is lásson valami jót, én ide jövök mögéd, vagy eléd, és arra fogok lőni. Kit célozzunk meg? Na, tehát akkor ezt én így bedugom. Tessenek figyelni. Nem sérült meg. Jó, hát akkor most jön azt, hogy a 19-re apot húzunk. Az azt jelenti, hogy a 19-re lapot húzunk, hogy megismételjük a kísérletet úgy, hogy színültig töltjük palackot nitrogénnel. Jó. Tehát színültig öntjük nitrogénnel. Oké, most így ugye megnézzük, hogy kimerült-e az elem. Akkor most működik. Köszönöm szépen, hogy szólnak. Oké, ha még egyszer elhallgat, akkor cserélünk elemet. Jó, tehát akkor most teljesen fúra megtöltöm a palackot. Úgy. Megkeressük a dugót, így, ez egy kicsit másmilyen dugó, van benne egy cső. És akkor ezt szépen ide beteszem, így. És akkor ez a cseppfolyós nitrogénből készített szökőkút. Úgy. Jó, tehát ezt főleg nyáron szokták szeretni. Ugye itt is ugyanezek a kísérletek látszanak, hogy nyomásenergia, mozgásenergia, helyzetenergia, hőenergia tetten érhető, mert sokkal intenzívebben hűt, mint a másik. Oké. Azt mondja, hogy... Igen. A cseppfolyós nitrogén hőmérsékletéről egy kísérletet szeretnék most gyorsan megmutatni. Kell hozzá nekem egy kalapács, meg egy cső. Ez a cső, ez bírja a gyűrődést. Tehát, hogyha én fogom, ide leteszem, Elkezdem ütögetni, akkor ez bírja elég jól. Szerintem ezt mindenki jól látja. Hűtsük le cseppfolyós nitrogénben. Így. Úgy. Itt van a csövünk, tehát tessék megnézni, de szépen beledugom. És most addig várok, amíg a cseppfolyós nitrogén hevesen forr. Amikor abban marad a heves forrás, akkor megmutatom, hogy hogyan viselkedik a gumicső, ha ráütünk egyet kalapáccsal. Szerintem mindenki jól látta, de nem, akkor megismételjük még egyszer. 1000 darabra törik, ugyanúgy, mintha üvegből lenne. Mire tanít meg ez a kísérlet? Hát ugye arra tanít meg ez a kísérlet minket, hogy az, hogy valami rugalmas, képlékeny, alakítható kisebb-nagyobb mennyiségben. Jó, nem ütöm tovább, mert valakinek csak kiüti a szemét.
Hát ez tulajdonképpen állapot. Az azt jelenti, hogy állapot határozó fogja meghatározni azt, hogy ez törni fog, vagy éppen kibírja a kalapácsütést. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy a hőmérséklet állapot határozó. Ha lehűtöm, akkor rideg lesz. Ha hagyom melegedni, akkor pedig plasztikus. Vagy alakít, elbírja az alakváltozást. Azt mondja, egyébként nagyon érdemes megjegyezni, hogy ez a ridegség és nem ridegség, ez sok esetben komoly gondokat okozhat. Tehát, hogyha valaki például egy ridegtörésnél, hogyha az ember megnézi, hogy mondjuk van egy palack, és az ridegen eltörik, akkor a ridegtörésnél deformációmentes marad minden, tehát ha összeszednénk ezeket az alkatrészeket, akkor úgy össze lehetne illeszteni, hogy megkapnánk a csövet. Abban az esetben, hogyha plasztikusan törik el, akkor az esélytelen, akkor munkát kell végezni előbb a deformációhoz, tehát hogyha fölrobban, és az ridegen törik, akkor annak az energiája sokkal nagyobb lesz a repeszeinek, amik elszállnak. Tehát ezt mindenképpen érdemes tudni. Vannak egyes, teóriák, amikor elsiet a Titanic, hogy akkor a Titanicnak a vas szerkezete, akkor még nem volt a kohászat olyan szinten, mint mostanában, a ridegtörés volt, azért lett olyan nagyon hosszú a törés. Tehát igazából ezt persze akkor tudnánk meg, hogyha lemennénk és hoznánk egy darabot és megvizsgálnánk, tehát ez most csak teória, de ezt mindenképpen érdemes megnézni. A cseppfolyós nitrogénnel kapcsolatosan egy olyan kísérlet fog következni, ami úgy is mondhatnánk, hogy sok mindent megmagyaráz. Itt van a cseppfolyós nitrogénhez még egy gyuáredény. Töltsük meg. És ahogy eddig láttuk, hűljön le az edény. Úgy. Itt van egy vákumszivattyú. Ezt a vákumszivattyút fogjuk. Ezt a vákumszivattyút fogjuk hozzákötni ehhez a gyuáredényhez. Az mit jelent? Ez azt jelenti, hogy az itt keletkező gőzöket elszívjuk. Itt van a tömítés, a szivattyút bekapcsoljuk. Azt fogjuk látni, hogy amikor én ráteszem, akkor elképesztő hevességgel fog forni a nitrogén. Tessék megnézni, hogy eszméletlen módon forr, mint hogyha még nem hűlt volna le, és ez a forrás egyre kisebb és kisebb lesz, egyre lassabb lesz a forrás, egyszer csak abba marad, és megjelenik egy fehér színű, szilárd halmazállapotú anyag. Ez a cseppfolyós nitrogén megfagyva. Szilárd halmazállapotú cseppfolyós nitrogén. Azt kell tudni erről az egészről, hogyha valaki meg akarja érteni, hogy mi történik. Elkezdjük szivattyúval elvinni azokat a molekulákat, amelyiknek az átlagos kinetikus energiája nagy. Az átlagos kinetikus energia definíció szerint egyenes arányosságban van a hőmérséklettel. Hát ez azt jelenti, hogy azokat a részeit fogjuk szivattyúval eltávolítani, amelyeknek a mozgás energiája nagy, amelyek a hőmérsékletét adják a rendszernek. És ennek eredményeként a maradék átlagos kinetikus energia kisebb lesz, megfagy a cseppfolyós nitrogén. Amit érdemes megnézni, hogy tényleg mennyire sikerült lehűteni, az annál jobban fogja mutatni, hogy amikor én ezt kinyitom, egy picit sem fog buborékolni. Tehát kinyitjuk, most már folyadék halmazállapot, és mutatom, hogy egyáltalán nem buborékol. Ez azt jelenti, hogy a forráspontja alatt jóval alatta van, legalább 4-5 fokkal. A fagyás az tehát 13 fokot kell még lejjebb menni, és ennek eredményeként ugye megérthetjük azt, hogy a hűtés,
a párolgás hőtvonal, hát akkor ezt így is fel lehet fogni, hogy a párolgással eltávoznak azok a részecskék, amelyeknek nagy az energiája, és a maradék az pedig így hűl le. Úgyhogy ezt mindenképpen érdemes megnézni. Igen. Jó, hát akkor nagyjából elköszönünk a hőtantól. Ezt egy pillanat alatt még én visszarakom a helyére. Mert hogy... És egy picit váltunk egy kicsit témát. A téma pedig az elektromosságtan körébe fog menni. Nem, azt hiszem, hogy egy kicsit még a kinematikához visszatérünk, mert az olyan szép, hogy ezt mindenképpen érdemes megmutatni. Itt van egy érdekes görbe alakú pálya. Ez a pálya, ez egy különleges tudással bír. Azt lehet tudni róla, hogyha vesz az ember egy golyót, akkor ezt a golyót bárhova teszi a pályára, bármelyik helyről indítom, akár innen, amíg innen idáig eljut, az az idő mindig állandó lesz. Tessék megnézni, elindítom, ez az ideje, innen indítom, ugyanaz. Innen indítom, és ugyanaz. Hát ez semmi más nem kell csinálni, videokamerával fölvesszük, de van kedvük, akkor csináljunk egy-két kísérletet. Legyen benne ez a két vége. Oké? Ide teszem, lejön. Ide teszem, lejön. Ide teszem, így. És ha van kedvük, otthon az indítás pillanatát megkeresik, és leszámolják, hogy hány kocka. Hogyha mindig ugyanaz a kocka, akkor ez az eszköz tényleg tautokron görbe. Így hívják. Tehát akkor, hoppá. Tehát a tautokron görbéről megvan a dolgunk igazából. Ha most azt mondják, hogy én elodázom a mérést, az nem szép dolog, mert meg lehet mérni ezt másképp is, hogy ez tényleg tautokron görbe, de ezt vegyünk még egyet. A kettőt akkor szerintem én most elmegyek, hozok egy újabb garnitúra elemet, és kicseréljük. Az a nagy veszély, ezt tenni, hogy mérgembe káromkodok, de most nem káromkodok. Tehát itt vannak az elemek. Na, szóval no, hát akkor remélem, hogy most már működik, ha esetleg nem lenne, van még kettő új. Tehát. Jó, tehát akkor odáig jutottunk el, hogy innen elengedem, és akkor gyakorlatilag a tautokron görbe, ami működik, a kitéréstől függetlenül ugyanakkora lesz a periódus idő végig. Na persze, szerintem azt most már akkor tényleg álljunk elő a... Tehát ez azt jelenti, hogyha ezt a golyót elindítom innen, ezt meg innen, és egyenlő idő alatt érnek le, akkor itt kéne, hogy ütközzenek. Ugye? Na akkor nézzük meg. Szerintem ez... Kicsit elfordulok arra, hogy te is lássad. Kompromisszumot próbálunk kötni. Hát az egyiket elindítjuk alulról, a másikat fölülről, és itt középen kell találkozzanak. 3, 2, 1, most. Másik irányból indítom el. Akkor is ott találkoznak. Meg tudják majd egy kockánként nézni, hogy tényleg igaz-e. Tehát ez azt jelenti, hogy a tautokron görbéről ennyit. Érdekes módon a tautokron görbének a kutatása több mint 400 évvel ezelőtt Galileiken volt, aki elkezdett ezen dolgozni. Galilei volt az, aki a fonálingát tanult.
tudományozta, és rájött, hogy kiskitéréseken ez állandó lesz a periódus idő. Tehát ha kiskitéréseket veszünk, akkor mindegy, hogy kicsi vagy nagy, azon belül az amplitúdó. Attól az amplitúdótól független lesz a kitérés, pontosan a periódus idő. Az a lényege, hogy ő szeretett volna egy olyat csinálni, ami nagy kitérésekre is igaz, és így született meg ez. Egyébként ezt Galilei úgy csinálta, azt találta ki, hogy fogott egy matematikai ingát, ugye ez valahogy így néz ki, ugye elhosszúságú, és akkor M tömeg van itt, és akkor, hogyha ide beszúrunk egy körzőt, akkor ezen a körívben fog mozogni ez a golyó. És akkor azt mondta Galilei, akkor ő persze még nem tudta, mert a sokkal később született meg, a differenciál egyenletet kell fölírni ide, és hogyha a differenciál egyenletet megoldjuk nagyobb kitérésekre, akkor a színusz Gordon nem lineáris differenciál egyenletrendszerhez jutunk, ami maradjunk abban, hogy macerásan bonyolult, nem is akarok tőle többet mondani, de Galilei azt találta ki, hogy ide emelli a madzag mellé, ide tett egy görbét, így, meg egy másikat. És amikor az a madzag ment, akkor ezen a görbén végig, tehát ide nekifeküdt a madzag, és akkor gyakorlatilag ennek eredményeként született meg a tautrokrum görbe. Ezeket a görbéket, amelyeket, tehát mondjuk egy madzagot rátekerünk például erre, azt úgy hívják, hogy evolvens. Tehát ezek az evolvensek, illetve cikloisok lesznek azok, amelyek ezeket a furcsaságokat tudja. Gépészek nagyon szeretik az evolvenst, főleg a fogaskerékkel foglalkozó gépészek. A fogaskerekeknek gördülni kell egymáson, és az evolvensek azok, amelyek ezt hibátlanul tudják. Na jó, én ennyit akartam mondani, tehát a tautokronban a tautó az egyenletest jelent, ugyanakkorát jelent, a kron az meg az idő, tehát innen az elnevezés. Egyébként, hogyha van kedvük, írják be a keresőbe, hogy tautokron. Ha igazi jó magyarázatokat akarnak, akkor szűkítsék a keresőt úgy, hogy csak és kizárólag tudományos oldalakat lássunk. Ilyen lehet például a Google Tudósnak a használata. Ki hallott a Google Tudósok ezeket föl? Hát nem sokan. A scholar.google.com, így kell beírni, és akkor csak tudományos oldalakat fogadni. A másik lehetőség, bár egy másik út, de ez is nagyon jó, hogy azt mondják, hogy egy doménen belül maradnak, mondjuk beírják azt, hogy tautokron, site2.bme.hu. És akkor ez azt jelenti, hogy a Google nem megy ki a BMHU oldalról. De hogyha azt mondják, hogy az Egyesült Államok ebben a szempontból jobban van, mert ott úgy építették fel a doménrendszert, hogy az EDU doménba beletartozik az összes college és university. Ez azt jelenti, hogyha beírják, hogy tautokron, site2.edu, akkor csak az Amerikai Egyesült Államok dolgait kapják meg, ami egyébként azért jó, mert azok vigyáznak a hírnevükre. Tehát a Herkeberke kampanynak a önmegvalósító oldalaitól meg lehet szabadulni egy nagyon egyszerű mondatrésszel. Jó, tehát ez megint közszolgálati percek voltak. Azt ígértem, hogy elektromosságtannal foglalkozunk, akkor hozom ide a kínzó eszközöket, és akkor először megnézzük, hogy hogyan lehet szöget olvasztani árammal. A szögolvasztásnak a módja az, hogy tanuljuk az ohm-törvényt, az ohm-törvényen belül tanuljuk azt, hogy az ohm-törvényen kívül tanuljuk azt, hogy az elektromos áram hőhatása, és most azt fogjuk mondani, hogy az I négyzet, egyszer I négyzet szorzatot, ha megnézi az ember, akkor az azt jelenti, hogy ez éppen a teljesítményt adja. Tehát, hogyha az áramerő nagyra vesszük, annak a négyzete még nagyobb lesz, és hát akkor a megoldás itt látszik, van egy transformátor, ez a primer oldala, ez 230 voltos, ez a szekunder oldala, ez valamikor 2000 voltos volt, vagyis egy mikrohullámú sütőnek a trafója. Fűrészek kiszedtem, beletettünk három menetet.
Ez azt jelenti, a feszültség csökken, áramerősség pedig elszalad. Na most, akkor ezek vastag rézhúzalok, és ide ehhez hozzá fogjuk fogni, ezzel a fogóval, ezt a húzalt. Na hát, hogyha ez lehet, hogy máskor egy vékonyabb húzal volt. Igen, ez megvan. Itt a másik húzalunk. És amit látni, meg hallani fogunk, azt előre elmondom, mert érdemes figyelni, ne maradjanak le róla. Úgy is van. Jó. Tehát amikor én ezt bekapcsolom, akkor ennek az egész körnek az ellenállása egészen kicsi lesz. Ez azt jelenti, hogy az áramok közötti kölcsönhatás miatt ez rezegni fog rettenetes módon. Amikor a hőmérséklet elkezd növekedni, az leginkább ezen a szakaszon lesz. Ez azt jelenti, hogy ezen a szakaszon elkezd az ómos ellenállás növekedni, kisebb lesz az áram, és akkor tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy a teljesítmény nagyobbik hányada már csak ezt fogja melegíteni. Jó? Tehát akkor látjuk, hogy tehát elmondtam, hogy mire kell odafigyelni, bekapcsolom, és akkor hadd menjen. Elkezd melegedni, és rövidesen fogjuk látni, hogy melegszik, elkezd vörösödni, és egy idő után leég róla a kadmium, és meg fog olvadni a vasdarab, és el fog csöppenni. Úgy is van. Szerintem szép, nem? Tehát az akárki akármit mond, rövidesen el fog csöppenni. Na, lehet, hogy kicsit közelebb kellett volna tenni egymáshoz ezeket a részeket. Hát minden esetre szerintem az elektromos áram hőhatását mindenki jól láthatja. Úgy mi. Jó. Hát, hogyha nem olvad el, nem olvad el, fene ott tegye meg. De azért még fogunk ebben kísérletet megnézni. Ilyenkor arra kell odafigyelni, hogy az ember nem kapkod elrakodni, mert hogy azért ez olyan, hogy elég meleg. Jó, tehát akkor elektromos áram hőhatásáról beszéltünk. Nézzünk az elektromos áram hőhatására egy másik kísérletet. Ehhez egy másik transzformátort fogok venni. Ez itt van. Ez egy olyan transzformátor, ez fontos egyébként, amit most mondok, amely úgynevezett elválasztó transzformátor. Hát a hálózati vezetéktől elválasztja, úgynevezett földfüggetlen rendszert hozunk létre. Ugye itt ezzel lehet a feszültséget szabályozni, itt lehet kibekapcsolni. Igen. Jó, tehát akkor ez egy ilyen toroid transzformátor, de előtte van egy elválasztó, azért ilyen marha nagy dobozban van. Hogy mit fogunk megmelegíteni? Hát akkor a majdnem ehető kísérletek kategóriájában választunk egy krinolint. Így. Hát, hogy becsatoljuk az áramot, ezt én így megteszem, és ami biztos, biztos, néhány lukat szúrok rá, mert már csináltam ezt a kísérletet. Igen. Tehát, akkor jó, kikapcsoljuk azért az áramot, ami biztos-biztos alapon. Jön a másik. Így. És akkor... Kamera rendben van? Bekapcsoljuk. És várunk egy keveset. Tessék? 230. Tehát ez mehetne közvetlen a konnektorról is, csak szeretném megmutatni azt, hogy életvédelmiről is van szó. Szerintem mindenki látja, hogy elég jól. Tehát ez már, ha meg akarnánk enni, ez már túl meleg lenne hozzá.
És hát az elektromos áram hőhatása, ugye itt egy fémes vezető volt, itt pedig, hát azt mondjuk, hogy ezek a krinolinok, ezek mondjuk úgy, hogy nem kevés sósízet tartalmaznak, akkor mondhatjuk, hogy ez egy folyadéknak a vezetőképessége. Itt ionok vándoroltak, nem tudom, kéri valaki? Jó. Oké. Amikor egy ilyen kísérletet az ember megnéz, akkor el kell mondjam, hogy ami most jön, az ennek a folytatása. Itt van ez a virsli. Úgy. Ebbe a virslibe beleszúrjuk ezt a villát, így. És akkor ez azt jelenti, hogy a kettő között fog folyni az áram. Hát, hogyha a virslit akarnánk jellemezni, akkor jellemezhetnénk azzal, hogy a virslinek az ellenállása innentől idáig valamekkora, ha félbevágjuk, akkor annak a fele, és akkor ennek megfelelően különböző, tehát ha ehhez a ponthoz tennénk egy feszültségmérő egyik pontját, és így végig böködnénk, akkor különböző feszültségeket mérhetnénk. Ebből az is következik, hogy ez a pont meg ez a pont között is tudnánk feszültséget mérni. Nem tudom, világosan beszélek-e. Na nézzük akkor, hogy most mi lesz. Most váltóárammal kezdjük. Így. És most ide nem megyünk ekkora feszültségre, csak egy ilyen, hát ilyen 50 volt környékén. Tehát ez megint csak azt lehet mondani, hogy hogyan mérjünk feszültséget. Feszültségmérőt nem hoztam, de hoztam ledeket. És akkor, hogy mindenki jól láthassa, nem örülnek a kamerás emberek, de én egy kicsit sötétebbet csinálok. Bekapcsoljuk az áramot. Igen. Itt most folyik egy áram, veszünk egy ledet. Ennek a lednek a két lábát is széthajtogatom, ide beleszúrom. És amint látják, ez világít. Természetesen van másmilyen színű ledünk is. Így, meg van harmadik színű ledünk is. Tehát akkor azt hiszem, hogy mindenki jól megnézheti azt, hogy a feszültség pontosan elég ahhoz, hogy egy led világítson. Nézzük meg, mi történik akkor, hogyha ezt a ledet kihúzom, és a lábait egy kicsit közelebb teszem egymáshoz. Ekkor még mindig világít, de be lehet állítani úgy, hogy az már nem világít, de az összes többi világít. Tehát ez azt jelenti, hogy ezt a sárgát kihúzom, a lábait közelebb teszem, akkor már ez még mindig világít. Egyébként a sárga hamarabb is gyújt be, mint a zöld. Akkor már ez se világít. De ha tovább emeljük a feszültséget, akkor ezek is mennek, tehát szerintem ezt mindenki érti. Jó, akkor most térjünk át egyenáramra. Tehát most egyenáramra áttérünk. Nem valószínű, hogy mindenki világít. Akkor nézzük meg, mi történik, akkor megfordítjuk ezt a ledet. Így. Akkor így világít, a másik irányban nem világít. Jó, tehát akkor itt van a zöld színű ledről is meg lehet tenni azt, hogy ez is világít, a sárgát meg csak szerintem meg kell fordítani, kicsit a lábait széljebb tenni, nem, akkor másik irányba, szerintem így is látszik. Tehát, hogyha most ilyenkor az áram iránya sem mindegy, ugye a váltakozó áramban oda-vissza világít, és ott nem látjuk, hogy villog, így viszont szerintem jól látszik. Azt is meg lehet mutatni, hogyha a lábait egész kicsire veszem, ez így éppen világít, hogy jól lássuk, az ide teszem, és hogyha most fogom, kihúzom, és elfordítom 90 fokkal, akkor a két lába ugyanazon a távolságon van, ott nem fog világítani, mert a távolság miatt, a rájutó feszültség nem lesz elegendő. Tehát ilyen egyszerű karácsonyfaizót is lehet csinálni, hogyha van otthon felesleges virsli. Úgy is mondhatnánk, hogy ne egyék a virslit, hanem kísérletezzék el. Jó, hát akkor szerintem ez is megvolt. És hogy
mégiscsak legyen igazuk a... Igen. Igen. Hát most egy olyan kísérlet fog jönni, ami ezen a napon először szerepel kísérletekben. Nézzük meg a főszereplőit, van egy tápegység, ezzel 12 voltot fogunk tudni előállítani, és ezzel a tápegységgel meg fogjuk hajtani ezt a ledet. Ez egy olyan led, amit gyakorlatilag ilyen gépekhez fejlesztettek ki, ilyen forgácsoló gépekhez. Ugye a forgácsoló gépeknél törpe feszültségről illik vizsgálódni, azért, hogy a kísérletező még véletlenül se, vagy a dolgozó még véletlenül se sérüljön meg. Bekapcsoljuk, és akkor megnézzük, hogy lesz-e nekünk világításunk. 12 voltot szeretnék. Így is van. Jó. Akkor ez szerintem ez az első. Jó, akkor most egy picit kihúzom, és hozok egy transformátort. Ez a transformátor, ez az oldala 230 volt, ez le van szigetelő szalagozza, mert ezzel nem akarunk dolgozni. Itt van a szekunder oldala, ez 12 volt. Most azt fogom csinálni, hogy ezt szépen ide kötöm. Így. És ide kötöm. Van nekem még egy ugyanilyen 12 voltos transformátorom. Ehhez fogom hozzákötni a krokodil csipesszel a trafót, vagy az izzólámpát. Izzólámpa, hát ez már nem izzó, hanem LED lámpa. Tehát ez azt jelenti, hogy ez jön ide így. Ez a része jön ide így. Ezt tesszük ide. Ezt meg ide. És nem világít. Hát ezen mondjuk nem nagyon csodálkoznék, hiszen nézzük meg, akkor, hogy mindenki átlássa a dolgokat. Egy kicsit megpróbáljuk didaktikusan. Hát ugye az látszik, hogy még azután sem fog világítani, hogy én ezeket így fogom és így összerakom. Tényleg nem világít. Hát most ezen kár vitatkozni. De megpróbálhatjuk rávírni arra, hogy világítson. Itt van egy darab vezeték. Ezzel az egy darab vezetékkel úgy fogom megoldani, hogy ezt az egy darab vezetéket én itt átdugom. Itt szépen még egyszer átdugom. Így. Majd ezek után direkt kerestem ilyen rövidet, de megvan az oka, hogy miért így csinálom. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy ezt én összeérintem, és akkor így elkezd egy kicsit villogni. Na, ugye, hogy megérte fölkelni ma reggel. Na, nézzük meg, hogy mikor fog ez még jobban világítani. Hát akkor ehelyett, a vezeték helyett keressünk egy kicsit tombosabbat. Így. És akkor ezt többször átdugjuk. Arra kell odafigyelni, egyébként elmondom, akkor fog ez jól sikerülni. Még nem nagyon gyakoroltam be, azért bénáskodok itt ezzel a fűzéssel, de néhány év múlva már kezdőnek nem lesznek nevezhető ebben sem. Tehát akkor ezt szépen gombolítjuk ezeket a dolgokat, és akkor mindjárt megbeszéljük, hogy mi is történik, mert hát anélkül nem menjenek haza, hogy erről nem tudnak semmit. Szerintem most már sokkal jobban világít. Pontosan az történik, hogyha megnézzük ezeket lépésről lépésre, hogy itt van egy transformátor, és a transformátorra én készítek egy tekercset. Ugye, mert hát végülis ezt egy jó párszor így átvetettem rajta, így. Akkor ebben a tekercsben, ha én ezt rövidre zárom, akkor ebben áram fog folyni. Ennek az áramnak viszont a mágneses tere az változik pontosan abban a szaporaságban, ahogy ez, és akkor ez ebben fog indukálni áramot. Tehát egy induktív csatolást csinálunk a két darab transformátor közé. Az a helyzet, hogy
Ha szeretnénk, hogy még jobban legyen hatásfoka ennek a dolognak, akkor azt fogom csinálni, hogy egy pillanat alatt idejövök, és elhelyezünk egy egymenetes tekercset, egy ilyet. Tehát ez azt jelenti, hogy itt van, én már elkészítettem előre. És akkor ennek a hatásfoka már megüti azt a mértéket, amire az ember azt mondja, hogy ez már nem lesz pazarló. Majdnem olyan, mint hazadúztuk volna be. Ilyenkor ebben elképesztően nagy áramok tudnak folyni. Ha most lenne módunk ezt megmérni, akkor itt akár 100-150 ampert is tudnánk mérni. Hogy ez mennyire így van, ez egy következő kísérlettel. Akkor ez világos, van ebben kapcsolatban kérdése? Nehogy úgy menjenek haza, hogy nem értik. Az nagyon nem lenne jó rám nézve. És akkor nézzük meg ezt a nagyobb áramot. Na, tehát ezeket most elpakoltuk. Az a helyzet, hogy azt megtanultam, hogy ezek az asztalon az ember nem tart rendet, az nem vezet jóra. Tehát ez egyértelmű. És akkor még mindig ott tartunk, hogy van egy transformátorunk. Ebbe a transformátorba a szekunder oldalt fogtam és leszigetelő szalagoztam, és betettem egy hárommenetes tekercset. Jó? A primer oldal 230 volt, és akkor ilyen ferromágneses anyaggal fogunk kísérletezni, apró szögekkel. Jó? Na tehát, akkor ezt én ide teszem, és nem történik semmi. Hát ugye a részvezeték miért is emelné föl a vasszöget. Ha bekapcsoljuk, akkor szerintem mindenki jól látja, és ha kikapcsolom, akkor az is látszik, hogy az ok-okozat az hogy is működik. Hát akkora áram folyik, hogy egy ilyen maréknyi szöget összeképes kapni, és hogyha ezt a maréknyi, vagy ezt az áramot meg akarnánk mérni, akkor ez ilyen több száz amper. Tehát ez, ha árammal akar az ember mágneses teret csinálni, az egyik legegyszerűbb módja, megmutatom még egyszer. Tehát ez nem emel, bekapcsolom, és akkor föl lehet emelni az összeset. Itt egy kicsit lejjebb teszem, csak azért, hogy nem akarok én na sokat hajolgatni a leeső szögekért. Ami biztos, biztos, megmutatom még egyszer, mert a kísérletektől elvárjuk, hogy megismételhető legyen. Tehát ez azt jelenti, hogy bekapcsolom, és föl tudjuk emelni. És a következő, ez is megvolt. Ó. Ha van kérdés, akkor tényleg nyugodtan föltehetik a kezüket, mert hogy szerintem ezek azok a kísérletek, amelyekért érdemes odafigyelni. Szerintem sokat tanít az embernek. Hát annyit szeretnék mutatni, hogyha esetleg megfogja egy pillanatra ezt a vezetéket, akkor lehet látni, hogy azért langyos. Hát azért ez a vezeték annak ellenére, hogy ekkora keresztmetszetű, azért, hogyha langyosodik, az azt jelenti, hogy az nem véletlenül langyosodik. Ott komoly áramok csörgedeztek. Ez a toroid trafó, ez arra való, hogy lehet vele szabályozni a feszültséget. Igen. És hát az eszközünk az egy úgynevezett Helmholtz, vagy ha úgy tetszik, lenc ágyú, ki hogy szereti. Ne gondoljanak háborúra, az hál' Istennek az ajtóinkon kívül van. És akkor azt fogjuk csinálni, hogy ezt a tekercset mindjárt megnézzük, hogy mit tud. Na, tehát akkor ezen a tekercsen, hogyha most végig tapogatunk, akkor ugye lehet látni, hogy itt kapja meg a hálózat 50 Hz-es feszültséget. És szabályozni tudjuk 100% és 0% között. Itt van egy kapcsoló, itt, hogyha ezt megnyomom, akkor záródik rövidre ez a
viszonylag nem túl nagy menetszámú, de kellemes kvadráttal, keresztmetszettel rendelkező test, tekercs, és akkor ebben a csőben, ebben pedig pálcák vannak, fémből, ferromágneses pálcák, amelyek össze vannak festékezve, tehát egymás között nem vezetnek, vagyis a Foucault-féle örvényáramok elkerülésére törekszünk. És akkor van kettő darab gyűrűnk, itt az egyik, itt a másik. Tegyük ide ezt az egyiket, ide a másikat. Beállítjuk a feszültséget oda, ahova kívánkozik, és akkor a gombot megnyomom. Majdnem. Áram nélkül látják, nekem sem egy. Hát ez ilyen. Szerintem ez elég meggyőző, nem? Akkor nézzük meg, hogy pontosan mi történik. Ugye itt van egy áram, időben változó áram. Ez azt jelenti, hogy itt időben változó mágneses tér keletkezik. Ebbe az időben változó mágneses térbe betettünk egy gyűrű alakú fémes vezetőt. Az azt jelenti, hogy ebben a mágneses tér hol ebbe az irányba mutat, hol ebbe. Ez azt jelenti, hogy ebben akkor indukálódik áram, és ez az indukált áram lesz az, amelyik a gerjesztő árammal éppen taszításban van. Mindjárt beszélünk, hogy miért, mert mindjárt elmondom. Azt kell látni, hogy ez a másik nem ugrott föl. Vajon miért? Nagyon egyszerű a magyarázata. A fizika tanárok az elhallgatás művészei, hogyha jól csinálják a szakmájukat. Ez itt föl van, metszve, tehát ez azt jelenti, hogy itt a kettő pontja között mérhetnénk feszültséget, de áram nem fog folyni. Hát akkor ezzel már továbbiakban nem is kísérletezünk. Akkor nézzük meg, hogy miért is ugrik ez meg, hogy először megértsék, hogy tényleg taszító erő, azt fogom csinálni, lemegyek egészen kis feszültségre, bekapcsolom, és akkor elkezdem növelni a feszültséget. Megállunk egy feszültségen, és ebben a magasságban fog lebegni. Ilyenkor el lehet mondani, hogy ha nyugalomban van, akkor a függőleges irányú erők eredője nulla, vagyis a súlyerő megegyezik az elektromágneses taszítóerővel. Növeljük a feszültséget, ebben növeljük a gerjesztő áramot, és egyre följebb és följebb megy. Ha esetleg én egy ilyen televíziós showba szerepelnék, akkor azt mondanám, hogy nézzék meg a szememmel, így fölemelem, így fogom. Tehát mondom, amit ott csinálnak, a több esetben kiveri a biztosítékot, a bűncselekmény kategóriába esik szerintem. No, tehát akkor mit is lehet mondani? Ez azt jelenti, hogyha megnézzük, hogy az az áram, amely ebben fog indukálódni, az hogyan lehet kiszámolni, akkor a dologban, ezt most nem mindenkinek mondom, a delta phi per delta t benne lesz, valami olyasmi lesz a képletünk, hogy az indukált feszültség az arányos a mínusz delta phi per delta t-vel. A magasabb matematikát tanultak, azok rögtön rá fognak jutni, delta phi per delta t az egy deriválást jelent. Egy deriválást jelent, ami azt jelenti, hogy ha ennek az árama színuszos, annak a deriváltja koszínuszos, vagy pont ellen egymással szemben folynak az áramok, az antiparallel áramok taszítják egymást, és ennek eredményeként ez fogja magát és ugrik egyet. Ilyen egyszerű a történet. Hogy értsék a dolgokat, ássunk egy kicsit lejjebb. Itt vannak ilyen vékony lemezkék, alumíniumból vannak, egyet így ráteszek, és akkor mutatom, hogy még van bőven. Még itt is van egy pár darab. Így. Na most, azt fogom tenni, hogy bezárom az áramot, így, elkezdem növelni a feszültséget, és egyszer csak ez ide fölkerül. Jó? Mondják meg, mi fog történni, ha még egyet lejjebb teszek. Tehát így rájtek egy másikat, egy ilyet. Na hát akkor nézzük meg, mi történik. Tessék figyelni, de csak a kezemet figyeljék, mert csalok. Ki gondolt erre? Tegyem fel a kezét, de őszintén. Tegyünk rá még egyet. Csak ez már kettő lenne. Nem akarok csalni. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy tegyünk rá még egyet, és akkor ez is emelkedni fog. Meg teszünk rá még egyet.
Jó, tehát itt nagyjából ezután már befejeztük, de még azt meg lehet tenni, hogy van itt egy jó nagy átmérő, ezzel aztán tényleg meg lehet emelni egész magasra. Nos, miért van, hogy ezek vonzák egymást? Nagyon egyszerű, tényleg emlékezzenek vissza. Azt mondtam, hogy ha ez színuszos, akkor ennek a deriváltja fog ebben tenni, az meg koszinuszos lesz. Igen ám, csak hogy ez a két derivált, az koszinusz, azok meg vonzák egymást. Ez a magyarázata ennek. Ilyen egyszerű. Jó. Nézzem, hogy mi van még. Igen. Most jött el az ideje, hogy megmutassam önöknek a tesztatrapunkat, és akkor egy picit annyit fogok rendezkedni, hogy lehetőleg mindenki láthassa. Tesla transformátor két dolgot tesz. Egyik részről megemeli a feszültséget, másik részről pedig megemeli a frekvenciát is. Hát ez azt jelenti, hogy ez a Tesla trafó feszültsége jóval nagyobb, mint a konnektori, ezen több százezer volt, és remélem, hogy működik. Igen. Aha, jó. Akkor az a lényeg a dolgoknak. Figyelj, mindjárt csánk neked helyet, jó? Jó. Tehát a Tesla trafóval tudunk folyamatosan áramot kelteni. Van nekünk egy szerkezetünk, ami azért született, hogy ne csak unalmas fizika óra legyen, hanem legyen benne valami rész. Tehát ha megnézik, akkor az látszik, hogy a Tesla trafó környezetében ott elhelyezett. Ezt tudom, hogy nem fognak örülni még inkább a aha. Szerintem így már jól lehet látni, hogy pontosan akkor, amikor a szikra is működik, akkor a fölötte levő egyébként csak befogott fénycső, amihez semmilyen áramforrás nem csatlakozik, az világítani fog. Szeretném megmutatni azt, hogy miért szokták mondani a neoncsőre, hogy neoncső. Itt van egy igazi neongázzal töltött, teljesen átlátszó falucső. Ez a kezemben van, és itt világít. Na. Így mi. Amit... Jó, ezt most nagyjából látták, akkor a... Azt szeretném megmutatni, van nekem egy villám, és akkor a kezembe fogom ezt a csövet, hát akkor ugye azt látták, hogy a cső az világít, pedig nem kerül hozzá áram. Viszont csak odáig világít, ahol a kezem van. Ezt is érdemes megnézni, ha odébb megyek, akkor csak odáig világít. És akkor most azt fogom tenni, hogy figyeljék meg, a kezembe van a cső, ezzel a villával, és akkor már tulajdonképpen a testemen keresztül folyó áram világítja a csövet. Ki lesz, kipróbálhatod. A gyerekkori barátok vagyunk, tehát ne hitetlenkedjél, tehát látod, gyerekét próbáld ki, nem. Jó. Szóval az a helyzet, hogy a Tesla transformátor, az ugye Tesla és Edison közötti veszekedésnek az egyik terméke. Tesla és Edison gyűlölték egymást. Ugye Edison azért gyűlölte Teslát, mert volt szíves lenyúlni előre egy erőművet, és ez megbocsáthatatlan bűn volt. Na, és akkor azt mondta, hogy akkor minden követ megmozgatott, hogy a Tesla által használt váltakozó áram az lejáratva legyen. Az egyik ilyen, hogyha van kedvük, megkereshetik, én biztos nem nézném meg, egy elefántot végeznek itt Edison segédletével, amely megölt egy gondozót. Igaz, hogy a gondozó meg akarta tanítani cigarettázni, tehát az elefánt az szerintem az jó cselekedet, de
Egyébként Edison volt, aki miatt szabadalmaztatták azt, hogy váltakozó áramot vesznek a kivégzőszékbe, villamosszékbe. És hát Tesla meg megalkotta ezt, és mondta, hogy nem veszélyes. Hát ezt akarta megmutatni. Az eszközünk egyébként nem hagyományos Tesla, hanem ez már félvezetőkkel van megépítve. Ezért aztán egy csomó olyan dolgot is tud, amit Tesla még álmodni se tudott. Tehát ha akarunk, akkor tudunk rajta mindenféle ilyen effekteket produkálni. És akkor... Ezt a poént nem lehetett kihagyni. Szóval, ahogy mondani szokták, ezt nem lehetett kihagyni. Annyit szeretnék elmondani, hogy amiről szeretnék még beszélni, ez a fénycső. Látták, hogy ez egy igazi... Hát a Fradi Dózsából a Fradira kevésbé, inkább a Dózsára megy, mert ugye látják, hogy ez a rész itt lila, ez meg itt fehér. És akkor erről szeretnék egy kicsit beszélni, hogy hogyan lehet az itt levő áram hatására gerjeszteni szokták magukat a higanyatomokat, tehát a fénycsövekben, a hagyományos fénycsövekben higanygőz van. És a higanygőznek nagyon nagy szerepe van abban, hogy UV-sugarakat is gerjeszt. És akkor, hogy ez ne rontsa el a szemünket, bevonják belülről ilyen fényporokkal, és ezek a fényporok elnyelik az UV-t, és egy alacsonyabb frekvencián bocsátják ki. Na hát akkor erről szeretnék egy pár szót mutatni, és akkor ez tulajdonképpen... Hova is tettem? Jaj. Igen. Hát, tényleg, itt van. Jó, megvan, minden megvan. Amit szeretnék megmutatni, egy kicsit gyere közelebb itt, akik közel ültek, azok jól járnak. Ebben valamikor cukorka volt, és ebben most egy fehér por van, ebben úgy szintén fehér por, ebben úgy szintén fehér por. Három fénypor. És hogyha erre rávilágítunk egy UV-leddel, akkor nézzék meg, az egyikből vörös lesz, ha megnézik, akkor ebből vörös lesz, így. Hát egyébként egy fehér porról beszélünk. Ennek zöld színe van, szerintem ez is jól látszik, és ez pedig a kék. Red, green, blue, ebből bármilyen színt ki lehet keverni, egyébként a ledeknek a világítás technikája, illetve a fénycsőknek a világítás technikája szól erről. De nincs ezzel még vége a dolgoknak. Hogyha egy ilyen fénycsövet tudnak szerezni, akkor ezzel elég érdekes dolgokat lehet csinálni. Ugye azt mondtam, hogy ezek arra valók, hogy összekeverik, UV-t kap, és akkor abból különböző színeket lehet keverni. Amit mostanában fejlesztenek, azok nem UV-t fejlesztenek, hanem kékszínű fényt, és a kékszínű fényből ugyanezeket a színeket elő tudják állítani. Itt van egy kékszínű LED, ami amikor működött még, akkor ez egy melegfehér LED volt, és hogyha ezt úgy működött, hogy a kékszínű LED-nek a kék fényét elnyelte, és egy alacsonyabb frekvencián kisugározta. Ha találunk egy kékszínű LED-et, akkor ezt így lehet világítani. Nem tudom, mennyire látszik. Bocsánat, így mutatom. Tehát akkor a lumineszencia jelensége ezen is működik. Természetesen, hogyha megtalálom ezt, ez a kísérlet, ez máskor egyébként Galileiről szokott szólni, és Galileinek a úgynevezett napszivacsát tartom a kezemben. Ez egy olyan por, amit ugye a Galilei szelencében tárolt, ez a szelence be volt zárva. És amikor vitatkoztak azon, hogy a fény az hullám vagy anyagi természetű, akkor ezt a szelencét elővette egy sötét szobába. Ebben a sötét szobában megmutatta, hogy ez a fénypor, vagy ez az ő által a napszivacsnak nevezett anyag
nem világít, aztán kiment a napsütésbe, hát most nem tudok kimenni, és akkor a napsütésbe kitette a napra, bejött, és akkor az ott még bent világított. És akkor erre azt mondta, ez olyan, mint a szivacs, hogy a tengerbe megmártom, és aztán ott kicsavarom, ahol szükségem van rá. Hát nézzék meg, ennek a fényhasznosítása azért egy kicsivel jobb, mint a többi. Szóval ez, ugye, tehát azt kell mondjam, hogy Galilei ebből talált egy ilyen szép nagy kristályt, úgyhogy neki ilyenek is jutottak. Azon gondolkodom, hogy hát természetesen, hogyha különböző dolgokat megvilágítunk ezzel, akkor ugye lehet tudni, hogy ezek a lumineszens anyagok, ezek különböző színekkel tudnak világítani, de ahogy nézem, egyre kínosabban fogy a előadásnak az ideje, és egy kísérletet kell megmutassak, és ehhez viszont forró vízre van szükségem. És akkor most, hova tettem a... Aha, igen. Pillanatokon belül csinálunk egy kis forró vizet. Igen. És akkor, amit ígértem, hogy a nitrogént össze fogjuk önteni a forró vízzel, ugye arra emlékeznek, hogy ez működjön, ezért én most fogom, és ezeket a dolgokat szépen eltolom innen, megnézzük, hogy mi az, amit elázzon. Jó. Oké. Itt van az edényünk, és akkor én ezt ide lerakom. Mindent elrakunk, ami vizes lehet, így. Egyszerű odébb így. És akkor a kísérletre emlékezzenek vissza, hogy az elején beleöntöttem a forró vizet, és a forró vízbe öntöttem bele a cseppfolyós nitrogént. A nitrogénről nem hangzott el, hogy 0,9 a sűrűsége. Tehát ez azt jelenti, hogy a vízre rátettük, és ott maradt fölötte. Itt most megcseréljük a szerepeket, tehát a cseppfolyós nitrogén kerül be először, és másodjára a forró víz. Ezek az azt jelenti, hogy helyet akarnak cserélni, sokkal nagyobb feleten fognak találkozni. Azért jobban várható, hogy ebből lesz egy reakció. Nem tudom, hogy hogy áll ez a forrásba levő víz. Jó. Öntünk egy kis cseppfolyós nitrogént ide be. Így. Jó, ez szerintem ennyi elég. És akkor, hát közben megköszönöm a figyelmüket, hogy eljöttek, hogy engem választottak ezen az éjszakán. Annyit szeretnék elmondani, hogy van én nekem egy barátom, itt dolgozik a Műegyetemen, Sarkadi Tamásnak hívják. Ő az, aki mert nagyon egy húron pendülünk, közös bennünk, hogy szerettünk fizikát tanítani, sajnos ő 40 évvel vagy 30-al fiatalabb, mint én, tehát na, az a lényeg a dolgoknak, hogy az egyik alkalommal kitaláltuk, hogy az előadásunk után az itt meg nem tárgyalható dolgokat egy podcastban megbeszéltük. Tehát, hogyha valaki megkeresi az idei évnek a kísérletek, amelyeket látni kell című előadását, akkor annak van egy podcastja, ahol megbeszéljük azokat a kísérleteket, ami az előadást szétfeszegette volna. Ilyen, itt az ember kísérletezni akar, és ha itt elkezdek magyarázni, körbeintegrálni a félföldet, akkor mindenki elszalad. És akkor akit viszont érdekel, az ő számukra megcsináltuk ezt. Na hát akkor ez már for, és akkor azt szeretném mondani, hogy majdnem elfelejtettem fölkapcsolni a villanyt. Pedig ehhez jó. Ha villanyt kapcsolunk, csak meg kell találni a kapcsolót. De ha nincs, akkor van a falon is egy gomb, akkor itt ezt megnyomom, és akkor lesz világos, és lőn világos. Még egyszer köszönöm, hogy eljöttek. Jövőre terveink szerint ugyanitt leszünk, és 3, 2, 1. Köszönöm a figyelmet!